Már élőben vagyunk, te jóságos ég, élőben vagyunk, juhú! Oké, üdvözlünk mindenkit a legelső a lehetőségek farkasa hívás sorozaton, és ez az első nap, hogy élőben vagyunk. Simon Mileses és Dr. Dane Here a vendégeim, akik majd végigvisznek minket a bátor új kapcsolatokon. Ez a témánk. Bátor új kapcsolatok, nagyon nagy téma, nagyon sok nézőponttal, olyan sok nézőponttal, mint ahány ember van a világon. Tehát, hogy elkezdjük, van a kapcsolat kifejezésem, készen álltok erre? És akkor kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok. Most van itt az idő, éppen most csengett. Nem, nekem is bármi is, amit mondtál, nekem is pont ez történik. Itt vagyunk, most kell csinálnunk, különben úgy nézünk ki, mintha seggfejek lennénk. Ez tökéletes az első alkalomra. Tehát nézzetek ide, ti ketten, teremtő kapcsolatok, felfedezők vagytok. Megnéztem, mi a teremtő kapcsolat, ez a folyamatos hozzájárulás egymáshoz. Tehát mi a teremtő kapcsolat számotokra? Dane, Simon, nos, az egyik, nekem nagyon érdekel, hogy ez nagyon izgat, hogy megnézted, mert azt gondoltam, hogy ezt kidobtuk egyszer a mosással együtt Houstonba, ezért néztük meg, igen. Ahelyett, hogy kapcsolatok, azt használjuk, hogy teremtő kapcsolatok. Kerry nagyon-nagyon sok évig mondta nekem, Dane is mondta, és én is, hogyha azt fogod választani, hogy kapcsolatban vagy legalább 20-szor annyit kellene teremtetek együtt, mint egyedül. És ez volt az első dolog, amit valaha hallottam az Access Consciousness-ben a kapcsolatokkal kapcsolatban, amire azt mondtam, hogy wow, ez annyira király fogalom, mert az első dolog, először, amikor Gary Douglas-t hallottam élőben beszélni, a Sydneyben volt, és kapcsolatok tanfolyamot tartott, egy esti tanfolyamot, és engem egyáltalán nem érdekeltek a kapcsolatok. Én nem megyek kapcsolatban, én nem láttam még jót, miért is választanék, vedd észre a kérdést, így hát nincs benne egyáltalán. Amit én észrevettem, amit csináltam később, csak minden más kapcsolatot használtam referenciára, saját magamra kellett, azt mondtam volna, mi van akkor, hogyha én szeretnék teremteni egyet. Tehát először, amikor hallottam Gerit beszélni a kapcsolatokról, és az, amit mondtál, és ez volt az első alkalom az életemben, és azt mondtam, szent szar, én nem vagyok rossz azért, amire én vágyok, amit én szeretnék választani, mert felnősz, akkor rossz vagy, hogyha nincs barátod, vagy csak akkor van barátod, ha rövid ideig, és akkor nem nézitek, hogy házasodjatok, legyen gyereket, nem esel bele abba, amit én azt mondanák, a linearitása és a csapdái ennek a valóságnak. A választásokat kizárjuk, és nekem a kapcsolatok olyan, az a hang, amit te megkapsz, mi az a te számodra, mert mi mások vagyunk, és én mindig a kapcsolatok másként tanfolyamokról mindig azt nézem, hogy nézd meg, mi működik neked, és hogy lehet, hogy ami neked nem működik idén, vagy a következő hónapban, vagy következő évben, 5 év múlva, vagy 10 év múlva, ami valójában működik neked, és ez a kezdete egy teremtő kapcsolatnak. Lásd tisztán neki következtetésből az energiát, amit te szeretnél, hogy megkapd a kapcsolataiddal, és akkor ezt egy teremtő kapcsolattal lehet formálni. És van még egy dolog, amit szeretnék mondani, mielőtt Dr. Danehez megy, csak azért, mert teremtő kapcsolatnak hívod, az nem jelenti azt, hogy ez teremtő kapcsolat. Oké? Nem tudsz valamit elnevezni teremtő kapcsolatnak, azt mondod, nézd, én teremtő kapcsolatban vagyok, tényleg valami munkát is bele kell tenni. Hát honnan tudod, hogy teremtő kapcsolatban vagy? És mikor tudok én válaszolni? Én mikor beszélhetek? Látom, hello, tipikus kapcsolat, igen, hello, nők, gyűjjünk össze, beszéljünk, és a férfi meg csak üljön, és hadd nézzen hülyének. Nem, nézd, milyen jó képű vagy, nézd, gyönyörű vagy, jó képű, és hideg, és fázok, igen.
akkor azt mondja egy férfinak, te jó képű vagy. Kit érdekel, hogy mit akar mondani? Férfi nézőpontja egy kapcsolatról az, hogy szereti, ahogy én tetszem neki, és lefekszünk, vagy nem. Semmi más nem számít. Teremtő kapcsolat, azt akarom mondani, amit Simon eljutott az éberségre, hogy az ő különbsége, és amit mondott, amikor neked teremtő kapcsolatot van, az valójában ez. Érzékeled azt, hogy mi más veled kapcsolatban, ami valójában igaz számodra, amire te vágysz, és képes vagy valakivel együtt lenni, aki hozzájárulás ez, és nem áll az utadba. Ez a teremtő kapcsolat. Most vissza hozzád. Most honnan tudod, hogy ha van ilyen, nem tudod így elnevezni, de mi van? Hát tényleg megpróbálsz következtetésekbe következtetésre jutni, hogy az van. De maga a teremtés, az folyamatosan. Ez, amire én ránéznék, mindig a hajlandóság arra, hogy elengedj bárkit. Ez számomra része ennek, hogyha megpróbálsz ragaszkodni valakihez, vagy valamihez, kapcsolathoz, akkor megállítod a teremtő kapcsolatát ennek, mert nekem a teremtő kapcsolat, a hajlandóság az, hogy elenged bármikor, mert ez csak ma működik, holnap működni fog, legyél kérdésbe. Várj. Ezt mondod, mintha bárki is hajlandó lenne, vagy képes lenne erre. De nézzünk ezzel egy pillanatra. Tudod, hogy milyen, amikor a partnereddel vagy, és mi ez a mindenfajta kapcsolat, és mi folyamatosan beszélünk erről. A legberagasztóbb kapcsolat, az, ami éppen a legberagasztóbb abban a pillanatban, ezek az eszközök segítenek, hogy segítsenek és kiragasszák ebből a beragadásból. És az is a hajlandóság arra, hogy elenged bármikor, gondolj az alkalmakra, kapcsolataiban, bármilyen kapcsolat, barátság, vagy bárhol, ahol volt ilyen. Mennyivel nagyobb könnyedség volt, nem voltál velük egy szükség alapján, amiről eldöntötted, hogy csak ők tudják betölteni, és ez az, amikor eljutunk arra a helyre, hogy ez a beragasztó pont, hogy ahol mi nem vagyunk hajlandó megengedni azt, hogy átformálódjon és nőjön, mert van egy szükség, amit eldöntöttük, hogy nekünk van egy szükség, amit csak ők tudnak betölteni, vagy csak ők tudnak adott módon betölteni, és ez mindig az, ami beragaszt minket. És gondolj arra, hogy milyen, amikor olyan valakivel vagy, akinek szüksége van rá, ne hagyjál, ne, és itt van ezek a ne, mert hogyha csinálod, akkor lehet, hogy már nem töltöd be ezt a szükséget. Tehát minden szükség a végtelen lénynek, az egy hazugság. Tehát, hogyha alá megyünk, ami igaz számunkra lényeknek, ami kicsit ilyen túlzottnak hangzik, hogyha elismerjük ezt, akkor rájöhetünk, hogy wow, a lényként nekem nincs szükségem. Ez az, amit én kitalálok. Mennyivel nagyszerűbbek lehetnek a dolgok, hogyha nem találnak, és engedjük meg magunknak, hogy elmenjünk erre, hogy eljussunk valaki más szükségén túlra, és a szükségen túl az a személy lehet az a hozzájárulás, ami. De akkor a kapcsolat is lehet egy teremtő kapcsolat, mert nem arról szól, hogy megállítod, és mindig beteljesítik a szükségeidet egy megfelelő módon, hanem az, hogy engeded, hogy növekedjen, hogy hozzájárulás lehessen egymásnak és a világnak olyan módokon, amit éppen amit el sem tudsz képzelni. Én tudom, hogy nagyon sok ember, amikor kapcsolatokról beszélünk, azt mondja, az a személy, aki ott van, akivel szexelek, vagy akivel szeretne szexelni. És ahogy beszélsz, olyan sokféle kapcsolat van, ami megjelent a világomban, például kollégák, barátok, család, stb. És az egyik dolog, amit én mostanában kezdtem el felfedezni, az az ellazulás. Ez könnyűnek hangzik, de nem, semmi sem olyan könnyű, mint ami ennek hangzik. Amit én észrevettem, az egyik dolog, ami megjelent a világomban, hogyha én tényleg választom a relaxációt, én el fogok veszíteni valamit, és nagyon érdekes, amikor elég sebezhető voltam ezzel, én el fogom veszíteni Gerit és Dént, és el fogom veszíteni az Access, hogyha én teljes ellazulást választok.
és beszéltem ezekkel a srácokkal erről, és Geri azt mondta nekem, mi van, akkor, hogyha nem azt nézed, hogy mit veszíthetsz, hanem azt, hogy mit nyerhetsz. És ez az egyik dolog, amivel rá kell néznünk a teremtő kapcsolatoknál, minden területén az életemnek, mert azt mondod, egyedül leszek, veszíteni fogok mindig, ez a programozás, amiben te belemész ezekbe, és akkor én megállok, és azt mondom, oké, hogyha én nem lennék ebbe a mentalitásba, így nem gondolkodnék így, hogy el fogok veszíteni valamit, mit nyerhetek? Mit fogok nyerni? És számomra az, hogy fedez fel egy más lehetőséget, és a teremtő kapcsolat az arról szól, hogy minden egyes pillanatban, minden egyes nap, minden nadomásokban, minden héten, minden évben belelépsz, ugrasz egy más lehetőségbe, és az ellazulás teret ad neked ahhoz, hogy ezt csinál, teret ad, hogy fedez fel dolgokat, valami más. Ez gyönyörű. Szeretnél én valamit hozzátenni? Nem, ez nagyszerű. Pontosan ez. És ez az ellazulás. A másik dolog, ami van ezzel, és ami bejön a szükségbeszélgetéshez, bármikor, amikor inkább facilitálásokban vagy tanfolyam a kapcsolatokról, adott része megcélozza a hazugságát a szükségnek, és hogy visszacsináljuk, és amikor ezt csináljuk, nem kell már kontrollálnunk onnantól kezdve, hogy kontrolláljuk a végeredményt, hanem belelazulhatunk, és ott van tér, és a gyönyörűsége, akkor ott van tér, amire nem is tudták, hogy aként létezhetnek. Néha valami más személlyel, vagy önmagukkal, de van tér számodra is, hogy olyan dolgokké válj magaddal és másokkal, amiről nem is tudtad, hogy lehetsz, és ez az, ami valójában a teremtő kapcsolat. Még egy dolgot szeretnék ide hozzáadni, hogyha hallgatod ezt, és voltál Access Consciousness tanfolyamat, és hallottad az eszközt, az alapozó, én beszélünk arról, hogy végtelen lény vagy. Én már nagyon régóta benne vagyok az Accessben, régóta facilitálok az üzletbe, stb. És azt mondtam, végtelen lényként érzékel, tudsz, létezel és befogadsz. Haver. Én beszéltem erről, de hogy belemerülj ebbe, az teljesen azt fogom mondani, hogy teljesen új a számomra most, ezzel az ellazulással, mert hogyha ránézel arra, amiről Dane beszélt, egy végtelen lény, még többet fogad be, mindent nézőpont nélkül. És ez az, amikor fogod a kezedet együtt, amikor befogadsz, még többként létezel, többet tudsz, többet érzékelsz, és ami jön, és beszéltek saját magamból, én csak a tetejét érintgettem ennek, és akkor visszalépek, és akkor újra. És akkor most tényleg nem mondom azt, hogy én ezt értem, de olyan ajtók nyíltak ki, és azt mondtam, hogy wow, még többet tudsz befogadni, még több lehetsz, tudhatsz, még többet és érzékelhetsz, és nézőpont nélkül minden eszköz ott lehet játszani. Ez nagyon érdekes. Látod, hogyha onnan nézzük, és oda megy ahova visszamegyünk az elejére, amit Geri mondott, hogy akkor legyen kapcsolatod, hogyha 20-szor többet fog teremteni. Ez a jó kapcsolat, és hogyha ránézzünk erre, hát a kiterjesztés, az érzékelés, tudás és befogadásodban, az, hogy két mód van arra, hogy működhet egy kapcsolat, kontrolláld, vagy engedd, hogy legyen hozzájárulás, és ez egy elég nagy egyszerűsítés, de amiről beszéltél, és hogyha ezt alkalmazzuk az éberségre, az egyik gazdagító dolog az életünkben az interakció, ami másokkal van, és ez az interakció lehetővé teszi számunkra, hogy nagyszerűbbek legyünk, és az interakció nem arról szól, néha szükségenket betöltjük, vagy ki kell tölteni az ő szükségét, mint az elsődleges ok, stb.
vagy formája a kapcsolatnak. Tehát amiről te beszélsz, és amiről mi beszélünk, hogy kreatív, generatív és hozzájáruló a helyett, hogy amit az emberek gondoltak, hogy nekik csinálniuk kell, hogy kibírják minden más okból, amit tanultunk, és nagyon sok okot tanultunk, miközben felnőttünk, és ismerjük fel, hogy amit Simon mondott, mit szeretnél te? Szeretnéd, hogy legyen egy kapcsolatod, ami hozzájárulás, vagy ami szükségeken alapul, és nem hozzájárulás. És innen elmentem ezen a kontrollos úton, aztán volt, és azt hiszed, hogy a kontroll valami nagyribet fog teremteni, és ez a hír, hogy nem. És a másik dolog, amit kérdezni akartam, a másokkal való interakcióban, másik szavakban, rész, másik szó, ez azt jelenti, hogy stílus, vonzósága valakinek, amikor te ekként működsz, hogyha ez az, ahogy vagy a világban, mi az, ami számodra, mi az, ami vonzó számodra, ki vagy mi húz be téged. Én azt fogom mondani, hogy kedvesség és ez a fajta öröm, csak az emberek önmagukként léteznek, nem számít, mi van. Igen. Igen, egyetértek. Kedvesség, és valaki, aki tényleg önazonos, valaki, aki nagyon okos, és humoros, és szeret nevetni, és 185 magas, és így néz ki. Sétál a tengerparton, és pinyakoládát iszunk, és esik az eső. Hát beszélsz erről a vonzóságról, nagyon sokat beszéltünk, egy új szó kell, hogy legyen, köszönöm, hogy definiáltad, de nagyon gyakran azt gondoljuk, hogyha mindig két oldala van egy kapcsolatnak, ha csak nem 3 ember van benne, mert akkor már 27 oldala van. Hát ez exponenciáló geometriája ennek a dolognak. Igen. Na, akkor már nagyon. Tehát más szavakkal, mi ez számunkra, és ha ránézzünk, nagyon sokan, közülünk ez nagyon érdekes, mert a másik oldala ennek az az, hogy mi ez, amit mi mutatunk a világnak, és mi mit látunk, mi minek látjuk magunkat. Vonzónak látjuk magunkat, tudnunk kell, hogy a gyerekek mondják-e ezt a vonzóságot. Én nem tudom, hogy ez egy milyen szó, angolban is egy fura szót használtak. Tehát, hogy mi eként látjuk magunkat, vagy mi megpróbálunk egy képet, egy önmagunkról kialakított képet, egy image-et használni, hogy értékesnek lássanak bennünket mások, ami az ellenkezője az önazonosságnak, amiről beszéltünk, és hogyha ezt felismered, hogy valójában is, és ez úgy van a világ minden táján, ahol a legvonzóbb dolog, bárkot kérdezel, a legvonzóbb, amikor valaki tényleg önmagaként létezik, van, aki önazonos, és életelteli. Számunkra ez is nagy dolog, és mindannyiatoknak, bárki, aki néz, és igen. Hát, hogyha erre ránézünk, és felismerjük, ez az egész kép, ez az image, amit én kirakok, hogy vonzóvá tegyük, lehet, hogy ez nem az, ami szükséges. Lehet az, amikor én jövök úgy, ahogy én vagyok, mindenféle, és lehet, hogy felfedezem azokat a hibákat, tudom, hogy és élvezem őket, mégis lehet, hogy ez az, ahogy találok valakit, aki játszik velem azokkal a hibákkal együtt, a hibaföldön, lehet, hogy elrejtem magamat 90%-ban mások elől, mert meg fognak ítélni, vagy elmennek. Tudod, és a másik nagyon érdekes része, 20 perce vagyunk itt, és beszélgetünk, és elkezdek rájönni, hogy sokkal több nézőpontja van ennek, mint amiről a legtöbb ember beszél. És tanfolyamon, hogy potpokoljuk, és megváltoztatjuk a nézőpontokat, amíg feljönnek útközben, és ez olyan az egyetlen mód, bocsi, ADHD, nagyon sok van ebben, sokkal több van ebben, mint az emberek felismerik, és a legtöbben beszélnek róla, és a másik dolog, hogy ebben
ahogy eljuss ezekre a rétegekre, az, hogy valójában beszélgess, és menj végig az inspiráción, és erről szólnak a különböző tanfolyamok is, amit csinálunk ezen a területen, és adhatok hozzá ehhez a különböző kapcsolatokhoz, és a Being You, és az önazonosság, én nekem és tényleg volt, és van, aki pénzügyi oldalában dolgozik az Accessnek, és azt mondta nekem, mit kell csinálnom. Én találkoztam, de én nem semmit. Csak találkozunk, amit magam csináltál, de én is ott lesz, mert szeretném, hogy része legyen ennek, és azt mondja, de amikor Geri vagy én, akkor itt van ez az energia, hogy én nekem sokkal inkább, tudod, ez teljesen más, és azt mondja, nem, ez rendben van, ez tény, és annyira hálás voltam, mert volt ez a meeting, és az elején Dén, és a házában, és minden, ami ott volt, Dén, csak önmagaként létezett, és ott voltunk ezen a módon, és a meetingben csak ellazulhattunk, és kérdésben voltunk, és tényleg volt egy teremtő kapcsolatunk az üzlettel, és mindenkivel, aki ott dolgozott az üzletben, és akkor beszélgettem egy másik sráccal, akinek beszéltem erről, és azt mondta, Simon, tudod, mennyire érdekes volt, hogy elkezdtem dolgozni az Access-ben, mert korábban, amikor volt egy meetinged, mondjuk egy felső vezetőség, akkor nekem a prezentációt készre kellett csinálnom, és meg kellett bizonyosodnom, hogy ott ülök, és mindennek rendbe kellett lenni, meg egyenruhában, meg és azt mondjuk, mi van veletek, mit csinálok, mit változtatunk, meg kérdésben, és mi teljesen más valóságot teremtünk együtt, ami sokkal inkább olyanhoz vezet, ami túl van ezen a valóságon azzal, hogy mi önazonosak vagyunk, és önmagunk vagyunk az üzletben, és ez egy más kapcsolat az üzletben is, amit te teremthetsz, és mi nem is szexelünk egymással, szóval ez túlvisz ezen. És az utolsó mód, amiről beszéltem, az az egységközösség volt, és az egységközösség definíció alapján találtam ezt, hogy ilyen intim gondolatokat osztasz meg, tehát ez korlátozósnak hangzik, hogyha leírod az egységközösséget, ahogy beszéltél róla egyfajta egységközösségről, de hogyha elmagyaráznád ezt, akkor azt hogyan tennéd? Mi az egységközösség? Egység. Minden létezik, minden és mindenki, semmi és senkit nem ítélünk meg, nem kell megítélni senkit, vagy semmit, semmilyen részet, nem kell elkülönülnöd senki mástól sem, és rájössz, hogy sokkal inkább igaz, hogy vagy te, mint valaki más, mint egyszerűen az van, hogy mi. És praktikus példát is adunk erre, hogyha szeretnétek ezt elismerni, hogy ti mennyire választhatjátok, hogy egységközösségben vagytok. Legyetek a természetben, te, a tested és a természet, és ez. Feküdj le a fűre, nem akkor, hogyha hideg, ne a hóba, néhányan nagyon hideg helyen vagytok, érintsetek meg egy fát, legyetek az óceánba, bármi. Ez te vagy. És mi van akkor, hogyha te valami vagy, ami lehetővé teszi számodra, hogy ez meglegyen az emberekkel is. És mi kellene ahhoz, hogy néznek ki, és mit választhatsz, amíg megengedi ezt. Mert hogyha meg lenne neked ez, akkor mennyire visszadefiniálna minden beragadást, ami minden interakcióban volt. Hát azt hiszem, mindketten említettétek nekem egy adott ponton, hogy van, vagy volt egységközösségetek Gerivel, az Access Consciousness alapítójával, és azt hiszem, hogy ez nagyon másképp néz ki, mint ahogy gondoljuk. És amikor egységközösségben vagytok valakivel, az milyen? Hogyan írnátok ezt le? Személy. Hello! Igen. Hello! Soha nem beragasztott. Ez nem az, hogy olyan, hogy mindig formálható és folyamatosan változik. Nincs fix, szilárd dolog a helyén. Csak valaha gondoltam, hogy én definiálhatom a kapcsolatomat Gerivel,
És akkor ilyen lett. És azt mondtam, mi a franc történt? És megtanultam az évek alatt, hogy azt mondjam, hogy oké, nem is próbálok meg bele menni, hogy definiáljak valamit, mert nem definiálható, mint egy ilyen energiamozgásban, még a szavak is korlátoznak. Akarsz még hozzáadni valamit, Dane? És ez nem tökéletes, és ez is rendben van. Ez kibaszottul nem Disney musical, tudod? Nem egy Disney mese, ahol van ez a lány, aki felnőtt, és azt gondoltam, hogy ez igaz, azt hittem, hogy majd jönnek a madarak, és felöltöztetnek engem, és mindig neki repültek neki repültek az ablakának a madarak, és meghaltak, ez a királylány, ez. És nem kell, hogy rossz legyél, és nem vagy kevesebb, egyszerűen nagyszerűbb vagy, mert nem próbálod meg ilyenné tenni, mert nagyon sok ember megítéli a kapcsolataikat, nem illik össze a képpel, amilyennek kéne, és természetesen elmondom ezeket a szavakat, és azonnal tudom, hogy nem vagy jelen azzal, hogy ők kik abban a kapcsolatban, pont. De mi van akkor, hogyha ezt nem kell megtennetek? Hát az egységközösség az, hogy az egységközösség az az intimitás 5 eleme, ami a tisztelet, a hála, a sebezhetőség és a bizalom. És a nagyra becsülés. És az emberek, te itt élsz ebben, és az embereknek vannak cuccaik, ahol kevésbé érzed közel magad, mint amennyire tegnap voltál, és ami általában történik, hogy lesz egy pillanatod, elkezded a beszélgetést, amiről azt gondolod, hogy semmi, és majd ott hal téged a dinamikus éberségbe, hogy na, én most már ezt elismerhetem, de oké, a múltban nem voltunk ennyire közel, mint most, hogy jó visszakapni téged, barátom. És tudod, és ez nem az, hogy mi tévedtünk, ti is, te rossz voltál, te ezt csináltad, hanem azt, hogy wow, elfelejtettem, hogy mennyi közelségünk van, és ez ennyire jó és nagyszerű. Ez egy teljesen más dolog, és nem próbálunk meg mindenkit valakit rosszá vagy jóvá tenni, vagy hogy mit, hanem megpróbálunk bemutatni lehetőségeket arra, hogy mi lehet még bulisabb, amit választhatsz, ami tényleg működik neked, és minden másfajta kapcsolat partnerek. Hát ez a Dane, a nem tökéletes az, hogy egységközösségben, vagy az emberek félreazonosították ezt mindenre, hogy és ez nem arról szól, hogy egyetértesz, hozzáigazodsz másokkal egyáltalán. A legjobb barátaim a világban, vagy ketten, ti is. Hát nekünk volt olyan pillanatunk, amikor azt mondtad, hogy bármi, de ez alatt van az intimitás 5 eleme, amit Dane mondott. Hát ez az, ami számomra az egységközösség, ami neked volt az intimitás 5 eleme, lehet, hogy összeomlasz, lehet, hogy más nézőpontod van, lehet, hogy ellentéteitek vannak, de ez alatt van az egységközösség, és minden cucc, ami itt van fönt, az csak része annak, ahogy felfedezed, és felfedezel még többet önmagadból. És a másik dolog, amit szeretnék még megemlíteni, azzal, hogy az egységközösség mit enged meg, vagy milyen lehetőségek vannak egy kapcsolatban, azaz nagyon sok ember elkerüli ezt, mert amikor amikor egységközösségből működsz, akkor látod a másik korlátait. Nem próbálod őket tökéletesnek látni, mert egyikünk sem tökéletes, és látod azokat a nézőpontokat, ahol beragadtak, de nincs ítéleted róla, és nem mondod el nekük, és nem mondod el nekik, hogy ők mennyire rosszak. Ez nagyon jó pont, igen. Ez nagyon jó. Nos, tehát nagyjából a végénél vagyunk, ti mindketten tartotok egy kapcsolatok másképp tanfolyamot február végén, februárban. Most lesz ilyen először.
ez a premier lesz. Tehát ha bárki, aki hallgatja ezt, és szeretne kipróbálni egy eszközt, hogy máshogy csinálják a kapcsolataikat. Mi lenne az egy eszköz, amit kipróbálhatnak erre a tanfolyamra? Minden, ami az én kapcsolatom volt eddig a pillanatig, azt most kiszilárdítom, megolvasztom, elpusztítom, és nem teremtetté teszem, és elengedem, és meghozom ezt a választást ettől a pillanattól, hogy kreatív legyek ebben a kapcsolatban, és hogy felismerjem az ajándékát ennek a kapcsolatnak, és ennek a személynek, és az ajándékát, hogy nekem megvan önmagam az életemben. Ez gyönyörű. Köszönöm. Én azt mondanám, ne ítélj meg azt, amiről te eldöntötted, hogy ne belőled hiányzik. Mert ami neked van, azt választod, abból választasz. És kérj többet. Boom. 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 Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Menjünk vissza róla a szobámba, úgyhogy csak és jól fogod érezni magad. Boom, boom, boom. A tanfolyamon valószínűleg fogunk énekelni szívesen. Hát a világ kívül lesz az ítélkezésen, nap lesz, igen. Vagy majd mögöttünk, hát a mögöttes, kilépünk az ítéletből, Csutiszaból mennek, és Simonnak, hogy énekeljenek szívesen. És én nagyon várom ezt a tanfolyamot veled, Simon, mert ugyanaz a célunk, hogy megerősítsünk embereket, és nagyszerűbbet teremtsünk, és teremtő kapcsolatok lehetségesek, igen, de annyira eleget nézünk más nézőpontból, mint ahogy mondom, hogy kitöltsük egymás lyukait, rézseit, figyelj, és én nagyon várom ezt, mert nagyon izgatott vagyok erre a felfedezés miatt, mert úgy tűnik, mintha egy másik ajtó nyílna meg, valami más elérhető, amit az emberek jobban meghallanak, ami valójában igaz a számukra, és működünk ebből, és ez a recept arra, hogy tényleg nagyszerű kapcsolatokat teremtsünk, és minden, amihez jól mondtad, én is, de én nagyon várom én is ezt. Jó. És hogyha bárki hallgatja, és szeretném megnézni, lesz egy link valahol valamerre, valamerre. Megcsináltok online, Ausztráliában leszünk, de részt vettek online is. Hogyan írt be? A tudatosság csapata lesz ott. Úgy írod, hogy Ausztrália jével írhatod. Köszönjük szépen mindannyiatoknak. Puszi, köszönjük. Köszönjük tolmácsoknak. Köszönjük, sziasztok!